Spanyolország, Gran Canaria, Puerto Rico. Lejöttem kicsit reggel, már megint nincs elég időm persze. Ezeket az ágyakat fogom itt körbenézni az XP Deus-szal. Van kb. 40 percem, úgyhogy igyekeznem kell, meglátjuk mit találunk. Szemét. Kupak. Kupak. Bele egy nyitófő. Első érménk lesz. Aha, igen, 10 cent. Hát az is valami. Nagy. Valami. Aha, igen, egy nagy. Ó, egy nagy. Ez nagy. Egy nagy San Miguel. Tele homokkal. Na mindegy, a szemetet is összeszedjük. Meglátjuk, ezt most nem tudom mi. A 10 centes. Jó. A 10 centes nem volt egyedül. Aha, itt a haverja. Az a baj, hogy ezekben az ágyakban is van egy fém, és amikor közel rakod az ágyhoz a keresőfejet, akkor nyekeg. Szóval nehéz kiszűrni a jelet. De úgy tűnik most ezek a 10 centesek üldöznek. De kíváncsi vagyok rá. Aha, igen, a rossz jel az mindig ez a kis centek. Na végre 20 cent, nem 10. Na, következő érménk. Megint 10 cent. Jaj. Nagyon magas tón, nem szép jel. És a kupak. Na hát ez nem is kellett. Nem is kellett a fémkereső. Ez se. Na. Most meg is láttam még a szememmel is. Hát ez sajnos bizsú. De szépen csillog. Valami karkötőféle volt, csak elszakadt gyerekeknek. Na jó van, hát ez is valami. Kupak vagy pénz. Hú, pénz. Ez pénzike. Az 1 euró. Na, jó van. Megmentett. Ebből már veszek majd egy vizet visszafelé menet a boltba. De szétnézünk, hogy van-e körülötte még valami. Ez egy magányos farkas volt. Lejöttem most ide a partra egy kicsit az ágyak közül. Hát itt sokkal kevesebb a szemét, sokkal kevesebb a jel, és sokkal nyugalmasabb, viszont kb. Ennyi volt ez mára, mert mennem kell vissza reggelizni, mert megyünk kirándulni, de majd holnap reggel megint felkelek, és akkor lejövök. Nyitófül, nem egy kupak, nem egy kupak, hanem ez a fajta nyitófül. Aha, ezért adta másfajta jelet. Igen, egy régi nyitófül. Mellett még van valami. Vagy? Ez valami... Ez... Ó, ilyen mélyen.
Itt is van. Hát egy jó kis kupak. Oké. Kupak mellett. Na, még egy nyitófül.